Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Mi van a valóság mögött? A világ 10-dimenziós arca. Miért gondoljuk, hogy csak 3 térdimenzió létezik? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon az univerzum dimenzióiról fogunk beszélni. Arról, hogy miért hisszük, hogy a világ 3-dimenziós. És vajon tényleg ennyi lenne az egész? Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Nézz körül! A világ, amit látsz, első ránézésre egyszerű. Balra és jobbra az első irány, előre és hátra a második, szel és le a harmadik. 3 térdimenzió. Olyannyira természetesnek vesszük ezt, hogy eszünkbe sem jut megkérdőjelezni. Már a babák is tudják. Ha valami zuhan, az lefelé megy. Ha egy tárgyat eltolnak, az eltávolodik vagy közeledik. Ez nem tanult viselkedés, ez ösztönös. Evolúciós előny volt, ha valaki jól navigált ebben a 3-dimenziós térben. Mert akkor jobban el tudott menekülni, például egy kardfogú tigris elől. De vajon valóban ez az egész világ? A tudomány hosszú ideig nem kérdőjelezte meg ezt az alapfeltevést. A matematika és a fizika sokáig 3-dimenziós terekkel dolgozott, és ezek a modellek működtek. Newton törvényei tökéletesen leírták a bolygók mozgását, a kő leesését, sőt még a lentkerekes játékautók viselkedését is. A 3 dimenzió plusz az idő, ez volt a klasszikus modell. Ez volt a józan ész világa. Csak hogy a tudomány történetében mindig gyanús az, ami túl kézenfekvő. Amikor valami annyira természetesnek tűnik, hogy már fel sem tesszük a kérdést, akkor szinte biztos, hogy valami izgalmas rejtőzik mögötte. Mint amikor az ókori emberek azt hitték, hogy a Föld lapos, mert nyilvánvalóan az. De ha valaki felkapaszkodik egy hegyre, hirtelen messzebb lát, és a hajók először árbocukkal tűnnek fel a láthatáron. A világ görbül, és aki magasabbról néz rá, az ezt meg is látja. Pontosan ilyen magasabb nézőpontot ad a dimenziók kiterjesztésének gondolata. Ha csak 3 dimenzióban gondolkodunk, olyanok vagyunk, mint a japánkerti halak, akik soha nem emelkednek a víz felszín fölé. Nekik a világ vízszintes és zöld, néha megsimogatja egy tavirózsa. De ha egy halat kiemelünk a vízből, és megmutatjuk neki a fákat, a madarakat, a levegőt, az egész égboltot, az valószínűleg halálra rémülne, aztán örökre megváltozna. Ez a gondolat mélyen megérintette Michio Kaku fizikust is, akinek gyerekkori élménye volt, ahogy a San Franciscói japánkert aranyhalait nézte, és azon gondolkodott, vajon mi lenne, ha egyiküket kiemelnék a vízből egy ismeretlen világba, és vajon mi, emberek, nem pont ugyanilyen korlátok között úszkálunk? Az a tény, hogy mi csak 3 térdimenziót látunk, nem jelenti azt, hogy csak annyi létezik. Ez csupán annyit jelent, hogy az érzékszerveink, különösen a szemünk, és a tapasztalásaink ehhez a 3-hoz szoktak hozzá. Olyan ez, mint amikor egy vak embernek próbáljuk elmagyarázni a piros színt. A fogalom létezik, de a megtapasztalásához hiányzik az érzékszerv. A 4., 5. vagy akár 10. térdimenzió ugyanígy lehet jelen, csak épp nem érzékeljük őket közvetlenül. A fizikusok rájöttek arra, hogy ha matematikai szinten kibővítjük a dimenziók számát, akkor hirtelen egyszerűbbé válnak a természet törvényei. Mintha egy rejtvény darabjai hirtelen pontosan illeszkednének egymáshoz. Csak épp nem a síkban, hanem valami sokkal nagyobb térben. Sőt, egyes törvények, amik látszólag teljesen különböznek, valójában egyazon dolog különböző vetületei. És ez az, ami miatt a fizikusok, akik egyébként nagyon szkeptikus emberek, mégis komolyan foglalkoznak a magasabb dimenziók lehetőségével. Mert nem azért hisznek benne, mert jól hangzik, hanem mert a matematika, a logika, a kozmológia és az összes tapasztalat azt mutatja, hogy 3-nál több dimenzióra van szükség ahhoz, hogy a világot egyszerűen le tudjuk írni. Ha tehát úgy érzed,
hogy valami nem stimmel ezzel a háromdimenziós világgal, nem vagy egyedül. Lehet, hogy nem te vagy a furcsa, hanem a világ az, ami titkol valamit. És mi most ebbe a titokba nézünk bele, egy kicsit mélyebben. Hogyan segíthetnek a magasabb dimenziók a természet törvényeinek megértésében? A három dimenzióban sok minden bonyolultnak tűnik. De mi van, ha csak azért, mert túl szűken látjuk? Mi történik, ha feljebb lépünk, és a világot több dimenzióban vizsgáljuk? Képzeld el, hogy az ókori Egyiptomban vagy. A fáraók idejében, amikor az emberek még azt hitték, a világ lapos. Az égen hajók úsznak, az istenek napkorongon utaznak, és a Nílus időnként megárad, de senki nem tudja miért. Az évszakok váltakozása rejtély. Az, hogy délebre melegebb van, mint északon, hát ez van, mondják. Akkoriban a föld lapos volt, mint egy tábla, az ég pedig kupolaként feszült fölé. Innen nézve a világ kaotikus és kiismerhetetlen. De most képzeld el, hogy ezek az egyiptomi tudósok beszállnak egy űrhajóba és felemelkednek. Hirtelen megértik, hogy a föld gömbölyű, a nap körül kering, és a tengelye meg van dőlve. És ebből fakad a tél, a nyár, a monszun, az évszakváltás, sőt még a passzát-szelek is. Amit a földfelszínen bonyolultnak és zavarosnak láttak, az a magasból egyszerű és világos lesz. Pontosan ezt a hatást váltja ki a fizikusokból is a magasabb dimenziók gondolata. A háromdimenziós világ tele van egymástól függetlennek tűnő törvényszerűségekkel. A fény így viselkedik, a gravitáció úgy. Az elektromos mező ezt csinálja, a mágneses mező meg azt. És az anyag, hát az egy másik történet. És akkor még nem beszéltünk a kvarkokról, a glónokról, meg a kvantummechanikai szuperpozícióról. Ez a káosz viszont elkezd letisztulni, amikor matematikai modellek segítségével kiterjesztjük a dimenziókat. Először csak egyel. A fizikus Theodor Kaluza már az 1920-as években megmutatta, hogy ha az általános relativitás elméletet nem 3, hanem 4 térdimenzióban vizsgáljuk, plusz az idő, akkor hirtelen nem csak a gravitáció, hanem az elektromágnesesség is megjelenik a képletben. Egészen pontosan a fény és a gravitáció ugyanannak a dolognak, egy magasabb dimenziós tér görbületének különböző megjelenései. Olyan ez, mintha eddig csak az árnyékokat láttuk volna a falon, most viszont először tekinthetnénk a fényforrásra is. Einstein is hasonlót sejtett. Egész életében kereste az egyesített elméletet, amelyben a világ minden fizikai törvénye, a gravitáció, a fény, az anyag, a kvantumerők egyetlen közös, geometrikus nyelvre lefordítható, de nem volt elég dimenziója hozzá. 3 tér és egy idő, ez egyszerűen túl szűk volt. Aztán jött a 20. század második fele, és vele a Húr elmélet. Ez a megközelítés már nem csak eggyel toldotta meg a dimenziók számát, hanem 6-tal. A modell szerint a világ nem 4, hanem 10 vagy 11 dimenziós. 3 tér, egy idő és 6 másik térdimenzió, amely annyira össze van csavarva, olyan elképesztően kicsi skálán létezik, hogy közvetlenül sosem érzékeljük. Olyan, mintha egy zsebkendő széle alá lenne felhajtva a világ egy része. Csak nagyon precíz műszerekkel és még precízebb elméletekkel lehet a létezéséről bármit mondani. De ha ez igaz, akkor minden, amit eddig külön kezeltünk, fény, elektromosság, részecskék, tömeg, mind ugyanannak az egyetlen struktúrának a különféle rezdülései. Nem különálló erők és részecskék kavarognak az űrben, hanem a téridő mély struktúrája rezeg. És ezek a rezgések számunkra anyagként, energiaként, vagy épp hullámként jelennek meg. Mintha a világ egyetlen óriási zeneszerszám lenne, és minden dolog, amit látsz, egy-egy hang rajta. Ez elsőre költői túlzásnak tűnhet, de a matematika nem költészet. A képletek nem azt mondják, mi lenne, ha, hanem azt, ez következik belőle. És ha minden egyenlet, minden megfigyelés
Minden részecske gyorsítóban rögzített adat ugyanabban a logikába illeszkedik, akkor lehet, hogy a valóság valóban sokkal többdimenziós, mint amit el tudunk képzelni. De akkor jogos a kérdés, ha tényleg vannak ezek a dimenziók, miért nem látjuk őket? Nos, pontosan úgy, ahogy egy síkban élő bogár sem érti a fellel fogalmát, nekünk sincs érzékszervünk a negyedik télirányra. De ez nem jelenti azt, hogy nem létezik. Csak azt, hogy az agyunk nem fejlődött ki rá. Evolúciós szempontból nem volt rá szükség, mint ahogy a hangyák sem értik a szonátákat. A fizika viszont megérti. És ha a képletek egyre jobban muzsikálnak 10 dimenzióban, mint 3-ban, akkor ideje, hogy a világegyetem térképét újra rajzoljuk. Több dimenzióval, több lehetőséggel, és sokkal kevesebb önelégültséggel. Mert amit eddig bonyolultnak hittünk, az lehet, hogy csak a mi szűk látásmódunk miatt tűnt annak. A világ talán sokkal egyszerűbb, ha magasabbról nézzük. Mi az a hiperdimenziós téridő, és mit keres benne a fény? Ha eddig azt hitted, hogy a fény csak úgy van, most kapaszkodj meg. Lehet, hogy a fény nem más, mint a téridő remegése egy láthatatlan dimenzióban. Képzeld el a gravitációt és a fényt, ezt a két mindent átható erőt. Az egyiket Newton írta le elegáns formulával, Einstein pedig forradalmasította. A másik pedig körülvesz minket, világít, melegít, irányítja a fotoszintézist, és adatokat küld a mobilodra. Azt hihetnénk, ez egy két teljesen külön világ. Más a természetük, más a törvényeik. Az egyik a nagy dolgokra hat, bolygók, csillagok, galaxisok. A másik az atomi és elektromos világ mozgatója, de egy 100 évvel ezelőtti ötlet az egészet megkérdőjelezte. Egy német fizikus, Theodor Kaluza azt mondta, mi lenne, ha a gravitáció és az elektromágnesesség valójában ugyanannak az erőnek két arca lenne. Csak itt nem látszik, mert túl szűken gondolkodunk. És itt jön a csavar. Kaluza hozzáadott egy 5. térbeli dimenziót Einstein 4-dimenziós téridő elméletéhez. És lőn csoda, a fény, mint elektromágneses hullám, egyszerűen megjelent az egyenletekben, mintha egy elveszett kulcs egyszer csak belepasszolna az árba. Ez olyan szintű matematikai elegancia volt, hogy Einstein maga is megdöbbent. Egész életében kereste azt az elméletet, ami egyesíti az erőket, és itt volt előtte egy plusz dimenzió kellett hozzá. Olyan ez, mint amikor a Rubik kockát 3 dimenzióban próbálod kirakni, és kínlódsz vele. Aztán valaki megmutatja, hogyan lehetne 4. dimenzióban egyetlen mozdulattal helyreugratni minden színt. A téridő így néz ki, ha egyel több irányban tudunk gondolkodni. De ez nem mese. A matematika pontos, az egyenletek kényszerítő erejűek. Amit Kaluza elkezdett, azt később Osztár Klein finomította. Ő azt mondta, hogy az 5. dimenzió olyan pici, olyan összetekeredett, hogy nem tudjuk látni. Mint egy szívószál, amiben oldalról nézve csak egy vonalat látsz, de ha belekukucskálsz, kiderül, hogy körben is lehetne haladni benne. Ez az 5. dimenzió nem hiányzik, csak épp annyira rejtőzködik, hogy a szemünk nem képes felfogni. És ebben az apró, görbű térben rezeg valami. Ez a rezgés az, amit mi fénynek látunk. Nem valami éteri részecske, nem is egy hullám a semmiben, hanem maga a téridő, egy szokatlan, magasabb dimenziós mozgása. A foton, azaz a fény részecskéje, így lehetne tulajdonképpen egy extra dimenzióban végbe menő rezgés. Döbbenetes? Igen, de teljesen logikus. A gravitáció a tér görbülete. Ezt már Einstein bebizonyította. Most úgy tűnik, a fény ugyanezen tér rezdülése, csak más irányban. Ezzel az analógiával hirtelen a fizika összesen 2 dologgá válik. Tér és idő, és az ezekben zajló görbületek és rezgések. Minden más csak tünet, mint amikor egy tó felszínén hullámokat látsz. Nem külön lények, hanem a víz mozgásai. A világ lehet, hogy ugyanilyen. Nem különálló erők, hanem a téridő viselkedés mintái.
A következő évtizedek fizikája ezen a felismerésen alapult, és bár a klasszikus Kaluza-Klein elméletet sokáig nem tudták kísérletileg igazolni, az ötlet szívósága túlélte az időt, mert újra és újra visszatér, minden alkalommal fejlettebb formában. Szupergravitáció, szuperhúr elmélet. Ezek már nem egy, hanem 6 vagy 7 extra dimenziót tartalmaznak, és nem csak a fényt, hanem az anyag többi tulajdonságát is a téridő extra dimenzióiban zajló mintázatokként értelmezik. Ez azt is jelenti, hogy az anyag, amit megfogsz, a kő, a szék, a tested, valójában nem valami külön. Ezek is téridő minták. Olyan, mintha a világ egy hatalmas dob lenne, és minden, amit látsz, azok a hangok, amiket a dobverő ütése kelt. Csak ebben az esetben a dob maga a téridő, a dobverő pedig a fizika törvényeinek kombinációja. És ha a világ így épül fel, akkor nem az a kérdés, hogy mi az anyag, vagy mi az energia, hanem hogy milyen struktúrák, milyen rezgések, milyen görbületek lehetségesek egy ilyen téridőben. És ami még izgalmasabb, milyen új törvényszerűségek születhetnek, ha még több dimenziót adunk hozzá. Egy dolog biztos, ha a fény valóban egy 5. dimenzió rezgése, akkor a világ sokkal kevésbé különálló és sokkal egységesebb, mint gondoltuk. Nincs külön gravitációs világ, meg fényvilág. Csak egy világ van, és az minden irányban rezeg. Még ott is, ahol nem látjuk. Hogyan próbálja meg a fizika egyesíteni az univerzum erőit? Miért küzdött Einstein 30 évig egyetlen képletért, és miért hiszik ma sokan, hogy a kulcs ehhez a hiperdimenziókban rejlik? A 20. század elején a fizika diadalmenetben haladt. Einstein megmutatta, hogy a gravitáció nem egy erő, hanem a téridő görbülete. Maxwell már korábban egyesítette az elektromosságot és a mágnesességet. A kvantummechanika leírta az atomok világát. Úgy tűnt, hogy nincs olyan kérdés, amire a tudomány ne tudna választ adni. És mégis. Ott volt egy nyugtalanító ellentmondás. A fizika 4 alapvető kölcsönhatása: a gravitáció, az elektromágneses erő, az erős és a gyenge nukleáris kölcsönhatás teljesen külön matematikai formában léteztek. Más képletek, más részecskék, más logika. Mintha a természet külön nyelvet beszélne minden területen. Ez bosszantotta Einsteint és mindenkit, aki hitt abban, hogy a világ nem káosz, hanem harmónia. Einstein ezért élete végén egyetlen célnak szentelte magát: megalkotni az egységes mezőelméletet. Egy olyan modellt, amely a 4 erőt közös alapra helyezi. Egy képlet, ami mindent leír. Ahogy ő mondta, szeretném tudni, hogyan gondolkodik Isten, a többi csak részletkérdés. De Einstein nem járt sikerrel. A kvantummechanika szabályai nem voltak összeegyeztethetők a relativitás elmélettel. A gravitáció folyamatos térgörbülete volt. A kvantumvilág viszont ugrásokból, valószínűségekből és részecskékből állt. A következő évtizedek során a fizikusok beletörődtek. Talán nincs közös elmélet. A gyenge és elektromágneses erőt ugyan sikerült egyesíteni az elektrogyenge elméletben, sőt, az erős erőt is becsatornázták egy nagyobb rendszerbe, az úgynevezett nagy egyesítési elméletekbe. De a gravitáció kilógott, nem illett a képbe, mintha az univerzum sarkában üldögélne. És csak akkor szólna közbe, ha bolygókról vagy fekete lyukakról van szó. És ekkor jött az új ötlet. Mi van, ha az a baj, hogy túl szűken nézzük a világot? Mi van, ha a téridő nem 4 dimenziós, hanem sokkal több? Mi van, ha a gravitáció azért viselkedik máshogy, mert más dimenziókban terjed, mint a többi erő? A húrelmélet éppen ezt mondja. Szerinte minden részecske, elektron, kvark, foton nem kispontszerű valami, hanem egy rezgő húr. Ezek a húrok azonban csak akkor tudnak megfelelően rezegni. Ha a téridő 10 vagy 11 dimenziós, az extra dimenziók parányak, összehajlottak, mint egy origami gömb, amit nem látsz, csak ha nagyon közel hajolsz hozzá. De jelen vannak,
és a világ összes erőjeleként megjelenő különbség nem más, mint ezeknek a húroknak a különféle rezgés mintája. Ez forradalmi felismerés, mert ebben az elméletben a 4 alapvető erő nem külön eredetű, nem külön természetű, hanem ugyanannak a valaminek, azaz a húrok mozgásának eltérő módjai. A gravitáció az egyik, a fény egy másik, az erős kölcsönhatás egy harmadik rezgési mód. Ez kicsit olyan mint amikor egy gitárhúrt megpendítesz, és attól függően, hogy hol és hogyan teszed, más hang jön ki belőle. Ugyanaz a húr, csak más ritmus, más minta. Ha ez igaz, akkor Einstein álma, az egyesített elmélet nem volt naív. Csupán túl korán próbálta megfogalmazni. A matematikai eszközök, a kísérleti háttér, a kvantummechanika mélyebb értelmezése még hiányzott hozzá. És hogy miért olyan fontos ez? Mert ha a világ minden erőhatása ugyanabból a téridőzene rendszerből származik, akkor a teljes világegyetem végső soron egységes. Nem csak logikailag, hanem fizikailag is. És ha ez így van, akkor van, ahol léteznie kell egyetlen képletnek, egyetlen mondatnak, amely leírja az egész valóságot. Az emberiség már sokszor hitt abban, hogy közel van a végső tudáshoz. De talán most először nem csak hisszük, hanem meg is tudjuk írni. Az út ehhez azonban nem a 3-dimenziós világban vezet. A kulcs az extra dimenziókban van, a téridő rejtett redőiben, ott, ahol a gravitáció és a fény már nem külön világ, hanem ugyanannak az egyetlen harmóniának 2 hangja. Mit mond a szuperhúr elmélet a valóságról? Lehet, hogy minden, amit valaha láttunk, hallottunk vagy éreztünk, nem más, mint egy rezgés egy láthatatlan, magasabb dimenziójú világ szöveteiben. A múlt század fizikája már kimerítette az analógiák tárházát. Részecskék, hullámok, mezők, valószínűségi függvények mind valamilyen módon próbálták leírni a világot, amit magunk körül érzékelünk. De aztán eljött a felismerés, hogy ezek az elnevezések, bár hasznosak, talán mind csak jelmezek. A valóság mögött lehet valami sokkal egyszerűbb. Egyetlen fizikai elv, ami magyarázatot ad a világ minden szereplőjére. És így lépett be a színre a szuperhúr elmélet. A szuperhúr elmélet, más néven húrelmélet, azt állítja, hogy a természet legkisebb építőkövei nem pontszerű részecskék, mint ahogy a klasszikus fizikában hittük, hanem végtelenül vékony, rezgő húrok, amelyek dimenziókon átívelve táncolnak a téridőben. Ezek a húrok lehetnek nyitottak, mint egy szálcérna, vagy zártak, mint egy húrok. És a legkülönösebb bennük nem is a formájuk, hanem az, hogy a különböző típusú rezgéseik határozzák meg, hogy milyen részecskének látjuk őket. Ha egy húr egy bizonyos módon rezeg, akkor például elektronnak látjuk. Ha másképp, akkor kvarknak. Ha egy teljesen eltérő rezgési mintát követ, akkor talán egy foton lesz belőle. A részecskék tehát nem alapvetőek, csak a húr különböző dallamai. Olyan ez, mint amikor egy hegedű ugyanazt a húrt játsza más technikával, egyszer keményen, máskor vibrálva, és teljesen más hangot ad. De van egy elkerülhetetlen következménye ennek a modellnek. A matematikája csak akkor működik, ha a téridő nem 4 dimenziós, hanem 10 vagy 11 dimenziójú. 3 tér, 1 idő. Ezt látjuk. A többi 6 vagy 7 térdimenzió elrejtőzött, extrém apró méretekre hajlott vissza, mint amikor egy szívószálat hosszában látunk, és nem tűnik fel, hogy körben is van egy iránya. Ezeket a parányi, összehajtott dimenziókat Calabi-Yau térnek hívják. Ezek a dimenziók nem csupán ott vannak, hanem aktív szerepet játszanak abban, hogyan működik a világ. A húrok rezgés mintái ugyanis ezekben a terekben alakulnak ki. Tehát az, hogy milyen erő létezik, milyen részecske születik, sőt az is, hogy mekkora egy részecske tömege, mind abból következik, hogy a húrok hogyan rezegnek ebben a magasabb dimenziós térben. Ebből következik egy lélegzetelállító gondolat. A valóság nem csak itt van körülöttünk, hanem egy mély, rejtett, szinte zeneszerű struktúra megnyilvánulása.
Egy multidimenziós szimfónia, amelynek csak a felszínét halljuk. Mint amikor egy koncertteremben vagyunk, és csak a dob hangját érzékeljük, de nem halljuk a hegedűket, mert túl halkak, pedig ugyanabban a zenekarban szólnak. És ha már szimfónia, a szuperhúr elmélet legfontosabb jóslata az, hogy ha létezik gravitáció, akkor kell, hogy létezzen egy speciális húrrezgés, amely megfelel egy részecskének, amit még soha nem láttunk, a gravitonnak. Ez a részecske közvetíteni a gravitációt, akár csak ahogy a foton közvetíti a fényt. És mivel a gravitációs kölcsönhatás természeténél fogva gyenge, a gravitont nagyon nehéz lenne észlelni, de az elmélet szerint elkerülhetetlen. A húrelmélet egyik nagy vonzereje tehát nem csupán az, hogy egységesít, hanem hogy megmagyarázza a különbségeket. Miért olyan a proton, amilyen? Miért pont 3 generációja van a kvarkoknak? Miért olyan gyenge a gravitáció a többi erőhöz képest? Ezekre a kérdésekre a standard modell csak vállat von. A szuperhúr elmélet viszont azt mondja, ezek mind következmények abból, hogy milyen geometriát vesznek fel a rejtett dimenziók. És itt érkezünk el az igazán elgondolkodtató kérdéshez. Ha a világ valóban egy magasabb dimenziós húrrezonanciák tánca, akkor honnan tudhatjuk ezt? Hiszen a mi világunkban nem látunk extra dimenziókat. A húrok túl kicsik ahhoz, hogy jelenlegi eszközeinkkel megfigyeljük őket. Még a legnagyobb részecske gyorsítóink, mint amilyen a nagy hadron ütköztető, is csak a felszínt kapirgálják. A válasz az, hogy közvetett jelekből dolgozunk, mint Sherlock Holmes, aki soha nem látja a bűntényt, de az eltűnt lábnyomokból, a felborult székről és a nyitva hagyott ablakból következtet. A fizika is ezt teszi. Ha egyszer bebizonyosodik, hogy bizonyos részecskék viselkedése vagy bizonyos kvantumhatások csak a szuperhúr elmélettel magyarázhatók, akkor közelebb kerülhetünk a végső válaszhoz. Addig azonban marad a kutatás és az ámulat. Mert lehet, hogy a világ, amiben élünk, nem más, mint egy gyönyörű, rejtett dallam a téridő húrjain. Egy zene, amit nem csak hallgatni, de végre érteni is kezdünk. És talán egyszer majd játszani is megtanulunk rajta. Létezhetnek féregjáratok, időgépek és párhuzamos univerzumok. Ha az univerzum tényleg többdimenziós, akkor vajon utazhatunk benne nem csak térben, de időben is, és lehet, hogy nem is egyetlen világ létezik, hanem végtelen sok, buborékokként lebegve egymás mellett. Képzeld el, hogy a téridő nem egy sima, egyenes szőnyeg, hanem egy hajtogatott, gyűrt, néha összecsomózott anyag. Ha így van, akkor előfordulhat, hogy 2 pont, amelyek látszólag nagyon messze vannak egymástól, például 2 galaxis, valójában egyetlen hajtással közel hozhatók egymáshoz. Mint amikor egy papírlapon 2 pont közé ceruzával vonalat húzol, de aztán összehajtod a lapot, és a pontok összeérnek. Ez a gondolat a féregjárat, vagy más néven téridő alagút. A féregjárat ötlete először Einstein és Nathan Rosen fejéből pattant ki az 1930-as években. Ők akkor még Einstein-Rosen hídnak hívták, egy matematikai lehetőségnek, amely összekötheti egy téridő 2 külön pontját. A dolog akkoriban csak egy különc mellékszál volt. De aztán jött a modern kvantumgravitációs elmélet, és főszereplővé tette ezt a jelenséget. A mai fizika szerint elvileg lehetséges olyan féregjáratot létrehozni, amelyen keresztül nem csak térben lehet átugrani hatalmas távolságokat, de akár időben is visszautazni. Kip Thorne, a Nobel-díjas elméleti fizikus, akit talán az Interstellar című film tudományos tanácsadójaként is ismerhetünk, az 1980-as évek végén komolyan vizsgálni kezdte a téridő ilyen extrém torzulásait. És a meglepő válasz ez volt. A fizika törvényei nem tiltják az időutazást, csak borzasztóan nehézzé teszik. De hogyan működne egy ilyen időgép? Képzeljük el, hogy van egy stabil féregjárat 2 bejárattal. Az egyik végét mozgásba hozzuk, például fénysebesség közeli sebességre gyorsítjuk, majd visszahozzuk.
A speciális relativitás elmélet szerint az így mozgó vég fiatalabb lesz, mint a másik, vagyis más időpontban van. Így a két nyílás közötti átjárás nem csak térbeli ugrás, hanem időbeli is lehet. Persze ez elmélet. A gyakorlati megvalósítás útjában komoly akadályok állnak. Először is szükség van negatív energiasűrűségre, más néven egzotikus anyagra, amely megakadályozza, hogy a féregjárat összeomoljon. Ezt jelenleg nem tudjuk előállítani, de kvantumhatások alapján elvileg létezhet. A féregjáratok másik döbbenetes következménye párhuzamos univerzumok lehetősége. Ha a téridő egy olyan bonyolult struktúra, amely több dimenzióban hajlik és összekapcsolódik, akkor előfordulhat, hogy nem egyetlen univerzum létezik, hanem végtelen sok. Képzeld el úgy, mint egy pezsgős poharat, amelyben buborékok képződnek. Minden buborék egy külön világ. A miénk is csak egy ilyen buborék, egy mendrán, egy sokdimenziós térben. Ezeket a másik univerzumokat nem érzékeljük közvetlenül, de elméletileg létezhetnek féregjáratok, amelyek összekötik őket. Sőt, van olyan elmélet is, például az örök infláció modellje, amely szerint az univerzumok folyamatosan keletkeznek, és a mi világunk csupán egy a sok milliárdból. Ezek a világok más törvényeket követhetnek. Más lehet a fénysebesség, más az elemi részecskék tömege, más a fizika állandóinak értéke. És most kapaszkodj meg! Az egyik ilyen világból származhat akár egy másik intelligens civilizáció. Olyanok, akik technológiailag előttünk járnak, és akik képesek átlátni, vagy akár átutazni a dimenziók között. Ha egyszer elérnek hozzánk, nem biztos, hogy űrhajón jönnek. Lehet, hogy egy féregjáraton keresztül lépnek ki valahol az univerzumunk szélén. A kérdés azonban mindig visszatér. Mi bizonyítja ezt? És a válasz egyelőre az, hogy semmi közvetlen. De vannak furcsa jelenségek, kvantumösszefonódások, kozmikus háttérsugárzások anomáliái és a sötét energia különös viselkedése, amelyek értelmezhetők úgy, hogy a világ szivárog más dimenziókba. A tudomány ebben a kérdésben még a lehetőség küszöbén áll, de amit korábban fantáziának tartottunk, most a matematika egyik leglogikusabb kimenete. Féregjáratok, időgépek, párhuzamos világok, nem csak a science fiction kellékei. Lehet, hogy a téridő mély valóságának részei. És ha ez igaz, akkor nem vagyunk bezárva a világegyetemünkbe. Akkor az univerzum nem csak tágul, hanem kapcsolódik, összefonódik más lehetőségekkel, más idősíkokkal, más történetekkel, és csak egy kérdés marad. Vajon megtanuljuk-e valaha használni ezeket a kapukat? Mi vár az emberiségre, ha valóban belépünk a hipertérbe? Lehet, hogy nem csupán megértjük a világot, hanem képesek leszünk formálni is, és ha egyszer belátást nyerünk a dimenziók mögé, vajon felnövünk hozzá, vagy belepusztulunk? A fizika története nem csak elméletek története, hanem hatalomé is. Mert minden alkalommal, amikor az ember megértett egy új természeti törvényt, azzal együtt jött a lehetőség befolyásolni, használni, akár visszaélni vele. Newton törvényei adták meg az alapját a gőzgépnek, ami elindította az ipari forradalmat. Maxwell egyenletei hozták el az elektromos kor világítását és kommunikációját. Einstein elmélete tette lehetővé az atombombát, és ezzel együtt az emberiség önmegsemmisítésének esélyét is. Ha a Húr elmélet és a mögötte álló többdimenziós világ valóban helyes, akkor most a legnagyobb hatalom küszöbén állunk. Egy elmélet küszöbén, amely mindent képes egyetlen rendszerbe foglalni. Ez lenne az elméletek elmélete, vagy ahogy sokan nevezik, a minden elmélete. De mit jelentene ez a gyakorlatban? Először is energia. Ha képesek lennénk kihasználni a téridő mély szerkezetét, akár féregjáratokon, akár új típusú részecske-energia konverzión keresztül, akkor olyan energiaforrásaink lehetnének, amelyek megszüntetik az éhezést, a háborút, sőt akár a politikai rendszerek jelentőségét is.
Egy fejlett civilizáció nem erőforrásokért harcol, hanem tudásért. Másodszor közlekedés. A fénysebességhez közelítő utazás ma még csak a science fiction írók játékszere, de ha egyszer tényleg megtanuljuk meggörbíteni a téridőt, az utazás is gyökeresen átalakul. Galaxisokat átszelni egy szempillantás alatt nem űrhajóval, hanem egy hipertér alagúttal. A matematikai lehetőség nyitva van, csak az a kérdés, ki lesz képes elsőként megépíteni. Harmadszor gyógyítás, életidő, biológia. A modern kvantumbiológia egyre több ponton érintkezik a téridő szerkezetével. Ha az anyag tényleg rezgő húrokból áll, akkor talán módunk lehet beavatkozni a hangolásukba. Új típusú gyógymódok, öregedés visszafordító folyamatok, regenerációs technológiák, nem misztika, hanem alkalmazott geometria lehetne belőlük. Egy napon talán a rák sem betegség lesz, hanem hangolási hiba a szöveti téridő rezonanciájában. Negyedszer, és az talán a legmegrázóbb. Túlélés. A kozmológusok többsége egyetért abban, hogy a világegyetem nem örök. Egy napon vagy szétszakad, nagy szétszakadás, vagy összeomli, nagy recs, vagy egyszerűen hőhalált hal. Azaz eljut egy olyan állapotba, ahol nincs több szabad energia, csak sötétség, hideg és mozdulatlanság. Ebben a távoli jövőben a csillagok kihűlnek, az anyag szétesik, az intelligencia elnémul. De mi van akkor, ha az emberiség képes belépni a hipertérbe? Ha megértjük és uraljuk a magasabb dimenziókat, talán nem leszünk többé egyetlen univerzumhoz láncolva. Talán ki tudjuk kerülni az entrópia törvényét. Nem úgy, hogy megszegjük, hanem úgy, hogy átlépünk egy másik világba. Egy másik buborékba a multiverzumban. Egy új téridőbe, ahol újra kezdődhet minden. Ez nem tudományos mese. Ez a legkomolyabb, legmerészebb válasz arra a kérdésre, amit Fermi vetett fel. Ha létezik más civilizáció az univerzumban, hol vannak? Lehet, hogy ők már nem ebben a világban vannak. Lehet, hogy elhagyták azt, amikor még lehetett. És mi? Mi csak most kezdjük felfogni, hogy a kulcs a kezünkben van. Csak még nem tudjuk, hogyan kell használni. A hipertér tehát nem csak egy elméleti modell, hanem talán az egyetlen menekülőút, az emberiség utolsó ösvénye, ha túl akarja élni a kozmosz végső sorsát. Nem azért, mert félni kell, hanem mert a kíváncsiság, a felfedezés és az örök újrakezdés mindig is része volt az emberi természetnek. És ha egyszer tényleg sikerül megértenünk ezt a világot, akkor talán nem csak utazni fogunk benne, hanem formálni is, teremteni, módosítani, zenét játszani a világ húrain. A kérdés már nem az, hogy lehetséges-e, hanem az, hogy készen állunk-e. Miért számít ez az egész? Egy új világkép felforgató forradalom küszöbén. Ha minden, amit tudtunk a világról, csak a jéghegy csúcsa volt, akkor vajon mit rejteget még az univerzum? És vajon képesek vagyunk-e felfogni a valódi természetét, vagy örökre síkbeli halak maradunk egy háromdimenziós tóban? Az ember mindig is vágyott a végső válaszra. A világ működésének megértése nem pusztán tudományos ambíció volt, hanem spirituális, filozófiai, egzisztenciális szükséglet. Már az ókori görögök is úgy hitték, hogy a kozmosz nem káosz, hanem rend. A modern tudomány ennek folytatása. Csak hogy most már egyenletek és részecskegyorsítók segítségével próbáljuk megfejteni ugyanazt a kérdést. Mi ez a világ, amiben élünk, és mi a mi helyünk benne? A hipertérelmélet, a többdimenziós téridő felfedezése alapjaiban rengeti meg a világról alkotott eddigi elképzeléseinket. Nem csak új válaszokat ad, hanem új kérdéseket is felvet. Ha a világ 10 vagy 11 dimenziós, akkor minden, amit tapasztalunk, a tér, az idő, az anyag, a fény, csak vetületei valami sokkal összetettebbnek. Mi pedig emberek, tudat, élet, nem különálló létezők vagyunk benne, hanem épp úgy ennek a struktúrának a részei, mint a csillagok vagy a kvarkok. Ez a felismerés a tudományos alázatot is megköveteli. Mert nem mi vagyunk a világ közepe, és a világ nem azért olyan, mert mi így látjuk, hanem mi látjuk így,
mert így vagyunk megalkotva. Olyan érzékszerveink vannak, amelyek 3 térirányt és 1 időt érzékelnek, de ettől még a többi létezik. A Calabi-Euterek az elméleti fizikában szereplő összehajtogatott dimenziók épp úgy valóságosak lehetnek, mint egy szék vagy egy naplemente, csak más módon. Ezért számít ez az egész, mert nem csupán arról van szó, hogy több dimenzió van, hanem arról, hogy a valóság maga más, mint amit eddig hittünk. Olyan ez, mintha valaki egész életében fekete-fehér filmeket nézett volna, majd hirtelen meglátná az első színes képet. Nem csak egy új lehetőséget fedez fel, hanem megérti, hogy eddig mennyire keveset látott. A Hórelmélet, a szupergravitáció, a kvantummező elmélet és a multiverzum modellek nem csupán új tudományos modellek, hanem egy új világkép pillérei. A valóság nem statikus, nem merez, nem egyetlen, hanem sokarcú, réteges, rezonáns. És mi, ahelyett, hogy kívülről néznénk ezt, benne vagyunk. Mi magunk is húrok vagyunk, rezgő minták a téridő zenéjében, részei a kozmikus szimfóniának. Ha ezt elfogadjuk, akkor az emberiség feladata is másként hangzik. Többé nem csak az anyag uralása a cél, hanem a megértés mélyítése, a bölcsesség, a dimenziók közti kapcsolat feltárása, a téridő íveinek felismerése, nem csak matematikailag, hanem spirituálisan is. Ez a forradalom tehát nem csak elméleti, hanem lélektani. A világ nem lesz többé ugyanaz, ha egyszer belátunk mögé, és mi sem maradhatunk azok, akik voltunk. Aki egyszer felfogja, hogy a fény talán egy magasabb dimenzió rezgése, hogy az anyag talán csak rezgő húr egy görbült téridőszőttesben, az másképp tekint a csillagokra, a testére, az idő múlására, sőt, talán még a szerelemre is. És hogy mikor jutunk el oda? Talán holnap, talán 100 év múlva, talán egy idegen civilizáció már megtette előttünk, de egy biztos, a kapun nyitva áll. A kérdés nem az, hogy elindulunk-e, hanem az, hogy felismerjük-e, mit jelent ez a hívás. Mert végső soron a hipertér nem csupán tér, hanem lehetőség, egy új világlátás, egy új emberkép, egy új univerzumkép. És ha van bennünk elég kíváncsiság, akkor ez a forradalom nem hipotetikus marad, hanem valóságos, bennünk és általunk. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a dimenziókon átívelő kalandozásban. Ha úgy érzed, sikerült egy új nézőpontból rátekinteni a világra, vagy csak szívesen gondolkodsz tovább rajta, akkor írd meg a véleményed a komment szekcióban. Beszélgessünk róla. Mit jelenthet számunkra a hipertér, és hogyan változtatja meg az ember szerepét az univerzumban? Ha tetszett, amit hallottál, és szeretnél hasonló mélységű tudományos tartalmakat kapni, akkor nézd meg a csatornatagsági lehetőségeket is. Ezzel nem csak támogatod a munkámat, hanem extra tartalmakhoz is hozzáférhetsz. Ne felejts el feliratkozni a csatornára. És ha nem akarsz lemaradni a következő podcastról, koppints a harangikonra is. És ha még marad benned kérdés, kíváncsiság, vagy csak jól esne tovább böngészni az univerzum rejtélyei között, nézz körül a többi videó között. Rengeteg érdekes téma vár. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar. Stay curious and discover the wonders of the world.